átjöttünk, meg megálltunk itt Mellomát, amíg itt azt hiszem, hogy nincsen veszve semmi, tehát elment határ, elment török, Trianon sem marad örök, ez biztos. Szomja Zsáhítattal hallgatták itt az emberek a szavakat és a dalbetéteknek is a szövegeit, és sikerült egy pár interjút készítsek a végén fiatalokkal is, de középkorú emberekkel is, és meglepő volt, de pozitív, hogy mindannyian pont ugyanezeket a gondolatokat mondták nekünk is vissza, hogy fontos az összetartozás és a magyarság ápolása. Hogyan látod, melyik az a térség, mert hogy mesélted, hogy folyamatosan járjátok a vidékeket, melyik az a rész, ahol talán a leginkább szükség van a segítségre? Én azt hiszem, hogy ebben a pillanatban a Csonkaországban van a legnagyobb szükség a segítségre, mert ott volt az embereknek a saját nyelvén, a saját kultúrájában egy óriási agymosás, úgyhogy ott kell nekünk nagyon gyorsan felállni, és remény ad ez a politikai választás, én remélem, hogy valami olyan hullató lesz a politikai közélet. Nagyon sokszor jön viszont egymással a valóság, amit polgunk. Ott